Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy újabb roller van nálam, ez az RCB Tech D7 nevű gyártmány. Az RCB pedig hát most már egy ideje jelen van a rolleres piacon, volt is nálunk talán tavaly egy nagyon hasonló gép, de ez egy magasabb kategóriájú masina, ami az árából is látszódik. Ugye alapvetően ez egy 650 eurós gép lenne, de hát ugye mindenféle kuponkódokkal, amiket beteszek a leírásba, le lehet verni az árát 585 euróra, tehát körülbelül annyiba kerül ez a gép, ingyenes szállítással, stb. Szóval ez egy 585 eurós masina, és egy csomó mindent el kell róla mondjak, mert van miről beszélni. Na, kezdjük a puszta és száraz adatokkal. Hát ez egy olyan roller, ami 1600 wattos hátsó motort kapott. Ez egyébként, hát 1600 watt, az csak a peak teljesítménye, egyébként ilyen 500 watt inkább, de az 1600 watt az elég ahhoz, hogy rövid időre mondjuk adjon neked annyi energiát, hogy fel tud jönni egy ilyen dombra, mint ahol most is állok. Van rajta egy kijelző, természetesen sajnos nem hidraulikus, csak bovdenes fékkarokat kapott, állítható a kormánymagasság, ami hát ritka a rolleres mezőnyben. Van egy óriási, majdnem 21 Ah 48 voltos akkumulátor benne, ezért aztán ugye a gyártó nagyon büszkén azt mondja, hogy szerinte akár 90 km-t is el lehet vele menni egy töltéssel. Szerintem nem, hanem inkább mondjuk 50-et. És hát ugye ehhez a nagy akkumulátorhoz tartozik egy 164 wattos töltőadapter, amivel azért nem mondom, hogy marha gyorsan, de egy ilyen 6-7 óra alatt fel lehet tölteni még ezt az óriási aksit is, szóval ebből a szempontból rendben vagyunk. 10 hüvelykes gumikon gurul, ezek deszektűrő abroncsok, marha szélesek, 2,4 inch szélesek, szóval ezek ilyen vaskos terepgumik. Pont ezért azt gondoltam, hogy majd pont ilyen környéken fogja magát nagyon jól érezni ez a masina, és nem, annyira egyébként nem, de mindenképpen ilyen stabilitás sugalló dolog, és ugye látjátok, hogy egy nagyon masszív kialakítású valami, első-hátsó C futómű van, és főleg ez az első öntvény itt, ez fémből van, ez egybe van öntve a trepnivel, és ez egy nagyon masszív dolog, tehát ez nem fog itt eltörni, az 100%, viszont pont ezért nem is egy könnyű jószág ez, az 28 kg-ot képvisel a mérlegen, ami miatt azért ez egy nehéz masina, pont ezért aztán a végsebessége sem olyan magas, mert ha ki van ütve, akkor 45 km/h tud menni, de összességében azért azt kell mondani, hogy egy első ránézésre azért látszik, hogy ebben van fantázia ebbe a gépbe, meg úgy nagyon látványosan narancssárga, meg láthatóan úgy nagyon masszív, markáns, stabil jószágnak tűnik, úgyhogy nagyon kíváncsi voltam, hogy a gyakorlatban mit hoz, és nagyon sokféle tapasztalatom van, úgyhogy mielőtt ezekre rátérnék, idehozom a kamerát és megmutatom nektek, hogy milyen kis apróságok vannak, amikre még fontos foglalkozzunk. Nos, a baloldali markolatnál kezdünk, mint rendesen, és halleluja, ezen a rolleren is van már normális helyre fölrakott index. Mindjárt beüzemeljük, de ahhoz ugye be kéne kapcsoljuk a rollert. Ezt ugye ezzel a gombbal tudom megtenni. De ezt én megnyomom, akkor passwordot kér, amit hát ugye vagy beütögetsz, vagy van itt egy ilyen kis NFC-s cuccod, amit viszont ide kell tenni a kontrollerhez, és akkor feltárul a kijelző, ebből most ugye sajnos túl sokat nem láttok, mert telibe süti a nap, de az indexet azért tudom működtetni, és látjátok, hogy itt is világít, meg ugye itt is világít, szóval ez rendben van, a csipogás viszont kicsit idegesítő. Addig indexelem, még megnyomom megint a gombot, ami elállítja. Ugye ez a bovdenes fékkarunk, hát gyárilag nincs jól beállítva, ezen húzni kell. Plusz-minusszal tudod állítani a fokozatot, ha hosszan nyomod a pluszt, akkor lámpát is tudsz kapcsolni, ezt most megcselekszem. Már csak azért is, mert szeretném nektek mutatni, igen, most ég a lámpa, hogy hol vannak rajta fények. Ugye először is van egy lámpánk itt elől-alul, ez. Elmegy, nem különösebben kiemelkedő. Van itt egy RCB felirat, fehéren világít a kormányoszlopon. Van egy másik RCB felirat, ami szintén fehéren világít a trepni oldalán, és természetesen van egy hátsó piros lámpánk, ami pirosan világít, hát micsoda meglepetés. Úgyhogy ezek a világítási paraméterek. Na most ami itt van még, az egy másik fontos aspektus, hogyha nagyon kitartó vagy, és ezt hosszan tekered, akkor ugye ez egy olyan roller, aminek le lehet csapni a kormány rúdját két oldalra. Most csak az egyiket fogom itt demonstrálni, de hát nyilván el tudjátok képzelni, milyen a másik, mert hogy elég sokat kell csavarni, és hát látszik szerintem, kiskínaiak bezsírozták
még a gyárban a dolgot. Az egyébként nem gyakori ezeknél a kínai rollereknél, hogy valamennyi zsírt is tesznek bele. Szóval csavargatom itt egy ideig, és egy ponton el tudod érni, hogy ezt kicsit hátrahúzod, és ezt így szépen lecsukod. És akkor, hát ugye elképzeled a másikat is lecsukod, akkor ez azért jó, mert így jóval kisebb helyet foglal el széltében a gép, és ezért aztán így mondjuk egy autó csomagtartójába jobban be lehet tenni, a visszarakás pedig hát ugye megint hosszú csavargatásnak az eredménye lesz, de hát ugye valamit valamiért olyan gyakran nem akarod ezt lecsavarni, ha viszont szükséged van rá, akkor nagyon-nagyon hasznos, hogy ez az opciód rendelkezésre áll. A gázkarunk az nem gázkar, hanem ezt tudod forgatni. Zero start nincs a gépben, tehát hogy mindenképpen el kell rúgjad magad ahhoz, hogy tudjál vele menni. És egyébként pedig, hát ami érdekesség, hogy ez a kijelző, ez meg az egész rendszer úgy van beállítva, hogy 25 km/h van maximál a sebesség, és ezt úgy tudod kioldani, hogy itt a mínusz gombot hosszan nyomod, 10 másodpercig, és közben meghúzod a fékkart, akkor így elsötétül egyszer a kijelző, és utána már tud menni hát 45 km/h-val. A helyzet az, hogy ezt azért mondom el, mert igazából minden újraindításnál visszaáll a limit 25 km/h-ra, tehát minden alkalommal, amikor te ennél gyorsabban szeretnél menni, akkor ezt a feloldási műveletet meg kell tegyed. Egyéb iránt körülbelül ezt kell tudni így a kormány részről. Na most ez itt ugye a gyors kioldója a kormány magasságállításának, és ha kinyitottad a bilincset, akkor ugye látod itt a kormányrúd elején vannak ilyen gombok, tehát 3 állásba lehet berakni a rollernak a magasságát, vagy a kormánynak a magasságát, ami egyébként nagyon praktikus, mert kevés roller tudja, hogy ez magasság állítható legyen. Na, itt ez a kis szalag, ez ugye Kukirin rollerekről is ismerős. Ez szolgál ahhoz, hogy ha te összecsukod a rollert, akkor ezzel tudod fixálni a trepni végénél a kormányrudat. Ha kicsit lejjebb megyünk, akkor itt elérünk ehhez a tényleg nagyon masszív vas öntvényhez, és a valóban masszív futóműhöz is, meg a lengőkarokhoz. Ugye egy jókora rugó van itt, ami ugye a csillapításért felelős. Ez elég keményre van véve gyárilag, és szerintem ez nem véletlen, majd kicsit később beszélek róla. De hogy nem rugózik annyira, mint amennyire kinéz, lehet rajta nyilván könnyíteni, csak nem biztos, hogy érdemes. Maga a trefni szintén nagyon-nagyon jó minőségű, mert egyrészt elég hosszú, másrészt elég széles, és egy ilyen gumírozott anyagból van, szóval nem csúszik rajta akkor sem az ember, ha esőben kell rollereznie. De esőben mégsem fogsz rollerezni, mert az egész D7-nek IPX 4-es védelme van, ami hát inkább csak fröccsönő vízzel szemben ellenálló, szóval én azt mondanám, hogy esőben ne kísérletezzél. De összességében azért szerintem látszik, hogy ez egy robusztus, masszív, nagy, drabális roller, meglehetősen súlyos is, de hát nem az a típus, ami így szét akarna alattad esni, azt is aláhúzza, hogy 150 kg-os a terhelhetősége. Na, ennyi szájtépés után hadd mondjam el, hogy milyen vele közlekedni. Közlekedni vele, hát fele más. Egyrészt attól függ, hogy hol közlekedsz vele, mert ezekkel a vastag gumikkal és ezzel a meglehetősen súlyos tömeggel, ezzel városi környezetben meg aszfalton, hát egyrészt hangos egy picit, ugye a gumiknak van egy gördülési zaja, másrészt pedig egyáltalán nem olyan dinamikus, fürge és filigrán, mint egy csomó más hasonló árkategóriás roller, hanem egy kicsit ilyen nehézkesebb, kicsit ilyen böhöncebb. Amíg ugye be van kapcsolva a korlátozás és 25 km/h maximális sebessége, addig a szintig elég stabilnak érzed. De ha kiütöd belőle ezt a korlátozást és tényleg neki indulsz, akkor amíg sima egyenletes úton mész, addig minden csitti-fitti szuper, és egészen remekül érzed magad. De ha már vannak úthibák, göröngyök, kátyúk, egyéb kis bukkanók, akkor azt fogod érezni, hogy azért ez egy nagyon izgága kormány. Egyrészt azért, mert nem annyira széles, mint amennyire kéne lenni, egy picivel szélesebb kormány jót tett volna neki. Másrészt pedig ez nagyon könnyű ez a kormány, és valahogy azt is érzem, hogy nem egészen jó a stabilitása ennek a gépnek 25 km/h fölött. Elég könnyen érzed azt, hogy mintha ki akarnál rántani a kezedből, főleg az ilyen úthibáknál. Tehát ebből a szempontból nem sikerült annyira jól, mint ahogy kinéz. Ha viszont te ugye áttévedsz olyan környezetre, mint ahogy most állok, tehát ilyen földút, terepesebb dolog, és nem is kell akkor ugye 45-tel menjél nyilvánvalóan, hanem ugye akkor ilyen 15-20-25-tel mész,
azokon a környékeken azért jóval kellemesebb az utazási komfortod, mint egy olyan roller használnál, ami mondjuk kifejezetten aszfaltos útra van tervezve. Tehát tényleg ez jobban érzi magát az ilyen terepen, mint aszfalton. Ugyanakkor viszont, miután ezek csak 10 incses kerekek, ezért hát azért nem jó mindenhová. Hogyha egy kicsit süppedősebb a talaj, akkor már megint bizonytalan lesz. Tehát ez leginkább akkor jó, amikor olyan földúton mész, ami mondjuk egy picit köves, mondjuk egy picit húplis, vagy van benne ilyen tarackos fű darabok. Tehát pont egy olyan részen, ahol most állok, ott azt mondom, hogy nagyon elemében érzi magát ez a roller, de ha mondjuk ilyen murván kell menni, vagy homokosabb földúton, akkor már kevésbé lesz jó. Szóval, hogy nem jó ez a cucc mindenre. Én azt mondom, hogy nyilván aszfalton el lehet vele létezni, tehát egyáltalán nem dráma, főleg, hogyha jó minőségű aszfaltot használsz. Aszfalton kívül is el lehet vele létezni, de azért egy picit szűknek érzem azt a területet, ahol igazán elemében érzi magát. És azt viszont mindenképpen szeretném hangsúlyozni, hogy ha gyorsabban mész, mint 25 km/h, akkor én egyáltalán nem éreztem olyan biztonságosnak, mint mondjuk azt az Awesome K20 Pro-t, ami nemrég volt nálam, vagy mint mondjuk akármilyen Segway-t, vagy Navi rollert. Tehát ez a futómű akármennyire is ilyen nagyon brutálisnak néz ki, hát a való életben egy picit bizonytalan. Van még egy dolog, ami mindenképpen említést érdemel, ez pedig az, hogy van hozzá alkalmazás, az RCB alkalmazás. Villámgyorsan össze lehet párosítani Bluetooth-on keresztül a rollerrel a telefonodat, és utána ez az alkalmazás egy első ránézésre egész kulturált. Ugye egyrészt meg tudod nézni a statisztikákat, mikor mennyit rollereztél, másrészt pedig tudod kapcsolni a lámpát a távolból, meg hát ugye van rajta egy lopásgátló is, tehát le lehet zárni és fel lehet oldani a rollert az alkalmazás segítségével is, nem kell hozzá akkor ez az NFC-s kis pigyó. És aminek nagyon örültem, hogy felkínálta az alkalmazás, hogy itt lesz navigáció is. Ráadásul a kijelző közepén van is egy olyan rész, ahol elvileg ilyen nyilak is megjelenhetnek, amik pont azt mutatják neked, hogy ha elérsz a megfelelő helyre, akkor merre forduljál. De sajnos ez nem működik. És hát úgy nem működik, hogy előfizetést szeretne tőlem, de nincs közben opció az alkalmazásba előfizetésre. Vagyis ez valószínűleg egy központi funkció, ami még nincs aktiválva. Reméljük, hogy később megcsinálják, de mindenképpen egy hasznos funkció lenne. Ugyanakkor viszont hát az a helyzet, hogy így egy picit ilyen félkarú óriás, de arra például teljesen működik a roller, hogy lokalizálja, hogy hol vagy. Meg van benne egy teszt funkció is, ami végig tesztel 6 paramétert, a roller hőmérsékletét, akkumulátor állapotát, és egyéb dolgokon végig szalad, és akkor meg tudja neked mondani, hogyha van valamiféle hiba a rollereddel. Szóval ilyen szempontból viszont hasznos, hogy van egy ilyen app is hozzá. Na, de hát kéne összegezzünk, ugyebár, és nehéz helyzetben vagyok. Illetve hát paramira, amikor nehéz helyzetben, egy rollerről beszélek, miért lennék nehéz helyzetben. De az a szitu, hogy ez a roller egy csomó szempontból nagyon jó. Állítható a kormánymagasság, jó helyen van az index, le lehet csapni oldalra a kormányrúdnak a két felét, egy masszív, vaskos első felfüggesztése van, egy olyan váz, egy olyan összeszerelés, ami leginkább a Kukirin G2 Mastert idézi, kialakítását meg stabilitását tekintve is. Tehát, hogy ilyen szempontból azt mondom, hogy nagyon pozitív a dolog, nagy, masszív kerekekkel, egy csomó világítási ponttal, egy normálisan kezelhető kezelőszervvel, szóval, hogy tényleg egy csomó pozitívumot el tudok róla mondani. De nagyon zavar, hogy csak bovdenes fékek vannak, egy 28 kg-os rollerhez, még ha nem is ütött ki és nem megy gyorsabban, mint 25 km/h, akkor is kevés a bovdenes fék, ráadásul ezt mindig állítgatnod kell. Szintén zavar, hogy annak ellenére, hogy néz ki, annak ellenére nem érzem elég stabilnak az első futóművet, és biztos lehet rajta állítgatni, és lehet egy picit jobbá tenni, de én azt szeretném, hogy gyárilag is jó legyen, és gyárilag nem annyira jó. Szintén furcsa nekem, hogy minden indításnál külön ki kell üssed a korlátozás belőle, mondjuk ez szerintem pont belefér, és talán nem is baj. Az alkalmazás sokat ígér, de például a navigációs funkciók egyelőre nem működnek benne, tehát hogy van egy csomó olyan dolog ezzel a roller kapcsolatban, ami egyszerűen lehetne jobb, így papíron, meg a specifikációk, meg az adatai alapján, mint ahogy én azt a gyakorlatban tapasztaltam. És ezek a dolgok engem egy kicsit bántanak, mert ha nem próbáltam volna ki, hanem csak fölmegyek, megnézem, hogy miket tud ez a roller, meglátom, hogy lecsukható, meg milyen stabil, meg milyen masszív, meg milyen jó helyen van az index, meg egyáltalán hogy néz ki, akkor azt mondom, hogy srácok, ez itt tök jó étel. De úgy, hogy most próbálgattam, mentem vele egy csomót, most árnyalódott a kép bennem, és azt mondom, hogy nem jó ez igazán mindenkinek. Aszfaltra egyszerűen túl vaskos, túl nagy, túl brutális, túl nehéz, tehát ilyen városi, belvárosi használatra egyszerűen ez túlzás.
Városon kívül pedig akkor tudom hát jó szívvel ajánlani, hogyha nem murvás homokos süperűs talajon használod, mert akkor meg ott meg kényszenvedés. Tehát ez egyébként pont ide jó, ahol most vagyok, de hát nekem erre a célra már van egy saját rollerem, úgyhogy nem fogom megtartani ezt az RCB D7-et, már csak azért sem, mert az ember nem állandóan ilyen utakon megy, hanem hát így váltakozóak a talajviszonyok, és sajnos bizonyos szituációkban ezt a rollert én bizonytalanabbnak éreztem, mint ami indokolt lett volna, annak alapján, ahogy kinéz, meg amilyen teljesítménye van. Úgyhogy azt mondom, hogy van az a célközönség, ahol ez oké, meg van olyan felhasználás, ahol ez abszolút megfelelő, de mindenképpen mérlegeld az előnyöket és a hátrányokat, mielőtt úgy döntesz, hogy esetleg egy ilyet beruházol. Nekem az a összbenyomásom, hogy ez egy nagyon jól megépített valami, csak nem sikerült eléggé finom hangolni sem az alkalmazást, sem az első futóművet, és nem feltétlenül figyeltek oda minden részletre. Kicsit szomorú, hogy mi mindig bovdenes fékkel szórakozunk, nem elég jó a vízállósága, ahhoz képest, hogy tereproller aztán pláne nem elég jó. Szóval, hogy előnyök is vannak, meg hátrányok is vannak, de valahogy nem áll az össze az egész egy ilyen koherens egészé, hanem azt érzem, hogy bizonyos dolgok remekül sikerültek, cserébe más dolgok meg egyáltalán nem sikerültek jól. Úgyhogy ez a verdiktem az RCB D7-es rollerről, ami ugye a második RCB gép, ami nálam járt. Hát nem tudom, hogy ezek után lesznek-e olyan bátrak, hogy ide küldjék a harmadikat is, de ha igen, akkor nyilván azt is szívesen kipróbálom. Most ez szerintem nem sikerült olyan jól, mint a korábbi RCB roller, ami itt volt ezen a csatornán. Viszont lesz még roller, átmegyünk most már a kicsit B-kategóriás vonalról, inkább a Segway felé. A következő rollerünk majd egy Max G3 lesz, úgyhogy ha arra is kíváncsi vagy, és érdekel a véleményem róla, akkor itt az óriási lehetőség, hogy feliratkozz erre a csatornára, és nem maradjál le a következőkben érkező videókról sem. Ha már fel voltál iratkozva eddig is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitartó figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!